Lakatos Klára vagyok, operaénekesnő, 25 éve a pályán. Mikor megláttam ennek a pályázatnak a kiírását, akkor rögtön fölmerült bennem az a lehetőség, hogy megfogalmazzam azt, amit most már többen kérdeztek tőlem, hogy mit gondolok a énektanításról, a magyar énektanításról, az énektanítás új útjairól, és óhatatlanul is vissza kellett kapcsolódnom a saját tanulmányi időszakjaimhoz, hogy én hogy kezdtem el az éneklést. A számomra döntő jelentőségű szólféscsoportba bekerültem a Vas Zsuzsa nénihez. Hogy mi volt ennek a társaságnak a lényege? Az volt a lényege, hogy zeneelméletet, zeneirodalmat, szólfést, összhangzattal nagyon magas szinten tanultunk, de lényegében azok a délutánok, amit ott töltöttünk, azok kamarazenéléssel teltek. Énekes kamarazenéléssel, hangszeres kamarazenéléssel, tulajdonképpen egy ilyen ömlesztett információtengert kaptunk, amiben mindenki kipróbálhatta magát. És most, amikor egy hasonló pedagógiai kísérletet szeretnék én magam is véghez vinni, akár ezzel a projekttel, pontosan egy ugyanilyet szeretnék énekeseknek, ahol lenne egy alap minimum, amit mindenki megkapna, szólfésból és zeneelméletből, de az, hogy az éneklés melyik vájfaja lesz az övé, azt gondolom még, hogy 18 és 21 éves között nem mindenki tudja eldönteni. Tehát én nagyon szívesen tanítanék a műdaloktól kezdve a népdalon át, a klasszikus hangképzést, egy kis musical képzést, egy kis jazz hangképzést, és mindenkinek fölmérném az adottságait, hogy miben lehető a legjobb, hogy ne csak ő döntse el, hogy mi az, ami őt érdekli, hanem eldöntsék szakemberek, akiknek a legkisebb jelre is érzékeny a hallások, és meg tudják mondani, hogy neked erre a stílusra van affinitásod, neked meg amarra. Föltetjük magunknak azt a kérdést, hogy miért fontos, hogy sokkal több emberből választodjon ki az a pár ember, aki aztán a műfaj csúcsára ér. Ez a kérdés már nagyon régóta foglalkoztat engem. Cejzer Endre könyvében van egy olyan kitétel, hogy a zenei tehetségek azok hogy öröklődnek generációról generációra. És kétfajta modellt állított föl, az egyik a piramis modell és a másik a gejzír modell. A gejzír modell úgy tudnám megvilágítani, igaz, hogy ő zeneszerzőre vonatkoztatta, de én egy olyan énekesre gondolok, akinek a családjában nem volt zene, aki soha nem tanult zenét, és mégiscsak az életében eljelentkezett egy olyan pillanat, hogy darra fakadt, és őt felfedezték. Ilyen például a sokak által még most is ismert és szeretett Csimándi József, aki egy autószerelő volt, és a Szürke Taxinál dolgozott, azt hiszem a 40-es években, Schulder Józsefként, és egyszer csak meghallotta valaki őt énekelni, és azt mondják, hogy te arany van a torkodban. És valóban az is volt, vagy inkább ezüst a hangját ismerve, tehát semmiféle előzmény nélkül gejzírként tör fel az a tehetség, és ő maga, aki nem volt egy különösebben művelt családsarja, később ezt természetesen bepótolta, mégis egy idolszerű Lohengrin volt. Tehát valahol a sejtek szintjén eldőlt, hogy ő egy nemes, lovagi tartású ember, holott a környezetében ennek semmiféle előzménye nem volt. De ez a ritka, és erre operaházakat nem lehet építeni. Operaházat arra kell építeni, amikor egy-egy szerepkörön, akár a hangfajon belül, ugye megkülönböztetünk a szopránán, drámai szoprán, lírai szoprán, jungdramatis, koloratúr, szubret, vagy akár falkon szoprán, különböző kitételeket, akkor tud egy színház megbízhatóan működni, hogy a saját társulatában van egy csúcs formában levő művésze, és legalább 2 tartalékja. A színházi műsor, vagy akár betegség közbeszólhat, és akkor egyszer csak nincs ki beugorjon. A mai Magyar Állami Operaházban az a helyzet, hogy ha valaki beteg lesz egy csúcs szerepben, akkor hívnak külföldről vendéget, vagy pedig bizonyos hangfajok már teljesen hiányoznak. Mert a kiválasztódás az nem a megkeresés által, kinevelés által piramis modellben jön létre, hanem egy-egy véletlenszerű tehetség, főleg a férfiaknál lehet valaki
nagyszerű fizikatanár, vagy különleges matematika professzor, amikor egyszer csak kiderül, hogy csodálatos hangja van, és akkor ő a biztos állását áldozza föl a bizonytalan szólista pályafutásra, hiszen ma Magyarországon szóló énekesként nem tud valaki állásba kerülni. Azt hiszem, hogy nem nehéz ezt megvilágítanom, hogy talán még Szegeden van egy-két státusz, főleg egy férfi ember életében mit jelent az, hogyha nincs egy stabil, állandó bevétele, hogy arra nem lehet egy családot bazírozni. Ellenben az általam favorizált piramis modell, ami az én életemben is jelentős szerepet játszott, azt tudom mondani, hogy az én generációmból legalább 80 azonos kvalitású énekes elindult Magyarországon. Ki zeneiskolába, alsófokon is tanult, van, aki középfokon, van, aki magánúton, és nagyjából 20 és 25 éves koruk táján elindultak, törekedtek a Magyar Állami Operaház felé, a Magyar Nemzet Csúcsintézménye felé, hogy ott kis és középszerepek után főszerepeket énekelhessenek. Egy nagyon kegyetlen, hosszú távfutáshoz tudnám ezt hasonlítani, és engem személyes fájdalmaim is vannak, mert nagyon jó barátaim kihullottak a rendszerből, olyanok, akik a pusztán vokális vagy színészi adottságokat tekintve sokkal magasabb rendű tehetségekkel rendelkeztek, mint én. Sokkal nagyobb várakozás volt irántuk, mint a pályán elején irántam, de lelki alkatuk miatt, vagy rossz szerepválasztás miatt, vagy magánéleti események miatt kiestek a rendszerből. De mivel 80-an indultunk el, ezért bizonyos szerepkörön még mindig van 2-3 olyan művész, akik általában természetesen egymással versenyezve egyre magasabbra teszik a lécet, és ez a piramis egyre hegyesebb csúcs, szinte Eiffel-toronyszerű csúcsosodást eredményez. Hát azt gondolom, hogy egy ország csúcs intézményében, olyan, mint a Magyar Állami Operaház, a kiválasztottak közül is a legjobbak énekelhetnének, és azokat a szerepeket kellene énekelniük, amikben ők a legjobbak. De ez nem működik sajnos az élet kegyetlensége folytán a 80 másik énekes nélkül, aki egyszerre elkezdte ezt a futást. Én úgy szoktam mondani, hogy nincs mélységében utánpótlás. Hogyha egy harcászati példát mondok, és egy csatarendben föláll egy hadsereg, hogyha nincs mélységében támogatás az előküzdőknek, akik leváltják őket, amikor fáradtak vagy megsebesültek, mondjuk erre tudnék egy kisebb hangi válságot. Nem jelentett régen egy pálya kerékbetörését, hogyha valaki hangi válsággal küzd, hanem akkor valaki előlépett, ők kapott egy kis időt, hogy regenerálják, uram, bocsánat. Például tudok ilyen történetet, hogy mikor László Margitkának volt egy kis szakmai megbillenése, összehívtak egy művészeti tanácsot, és megkérdezték tőle, hogy Margitka, hogy segítsünk, hogyan juthattatnánk önt vissza a csúcsra, kap egy kis időt, énekmester, más szerepet, esetleg szerepkörváltást, és ő ugyanúgy, vagy még magasabbra tudott emelkedni, mint régen. Egyszerűen, hogyha nagyon magas színvonalon szeretnénk ezt a csapatsportot játszani, mint amilyen az operaénekesség, ami nem egy szólista szerep, nem egy egyéni sportág, ez egy csapatsport, akkor mélységében fel kell töltenünk énekesekkel. És az a 80 ember, aki elindul, annak egy nagy része közönség lesz, értő közönség. Most valaki azt mondhatná, hogy kereskedelmi alapon miért jó egy országnak, hogy ilyen úri hajcihője vannak szólisták is, aztán akikből nem lett zenész, profi zenész, azok meg kultúrafogyasztók. Azért, mert a kultúrafogyasztás nemesít. Nem csak a művelése nemesít, hanem a hallgatása is nemesít. És azt gondolom, hogy az opera műfaja az egy olyan éttermi hasonlattal, ez egy olyan gurmán fogás, az a Bocuse d'Orja a gasztronómiának, hogy egyszerűen mondhatnánk, hogy mik ez az úri huncutság, hogy ilyen fölösleges kis csoda ételeket készítenek, mert arra is szükség van. És egy ország kultúrája szintén piramis modell. Azok, akik a legmagasabb rendű kultúrát fogyasztják, azok ezt a nemességet, ezt tovább tudják adni a műveltségben alattuk levőknek. Tehát tulajdonképpen a csúcskultúrára azért van szükség, mert meghatározza az ország közgondolkodását, de hogy ez a csúcskultúra ez egyetemes legyen, újra át kell alakítanunk a képzést.